Most elmondom. Szóval az úgy volt, hogy az állatkertben csavarogtam. Már mentem volna hazafelé, csak megláttam egy embert egy nagy fekete kutyával. Ami ciki, mert az állatkertben nem is szabad behozni kutyát. És én megkérdeztem. Hogy tetszett behozni ezt a kutyát? Szatyorban. Egy ekkora kutyát? 5 évvel ezelőtt. Azóta egy farkasketrecben lakik, és ilyenkor együtt kezdjük a szolgálatot. Akkor már tudom, hogy te vagy az éjjeli őr. Egyedül kószálsz itt? Igen, kulcsos gyerek vagyok. Húha. Bácsi, veled mehetek? Záróráig igen. Egyébként Pista bácsi a nevem. Na, gyerünk. Kedves látogatóink, rövidesen záróra. Búcsúzzanak el kedvenceiktől, kívánjanak nekik jó éjszakát, szép álmokat. Szép álmokat, a medve is tud álmodni. Nem tudom, én még sose voltam medve. Te miről álmodnál, ha medve lennél? Én mézről. Te? Én máláról. Máláról, mézről? Vagy pedig azokról a magas hegyekről, ahol a medve családok élnek. A havasok tövében végtelen fenyvesek. Ember sehol, de ez alig árt a szép természetnek. Ebben a barlangban látta meg a napvilágot 3 kedves medvebocs. Mint hogy tavasz felé jár az idő, nevezhetjük őket akár úgy is, hogy Sándor, József, Benedek, akik zsákban hozzák a meleget. Sándor egy szép napon fölfedező útra indult, fölfelé egy fatörzsön. Persze a többiek sem maradtak veszteg. A 3 mackó sorra próbálkozik a fáramászással. Hát, ha sikerül egyiküknek, és akkor, ahogy anyjuk mesélte, még mézet is lehet találni valamelyik oduban. Hát az anyukájuk hol van? Élelemért járja az erdőt. Pista bácsi, te igazán tudod, hogy a kis mackók hogyan élnek, vagy csak kitalálod? Hát mesét mondani, hogy az igaz is legyen, meg mese is, nehezebb az, mint a fáramászás. Játéknap, itt van az erdő, mászóba lett a fág. Kis karmát kéregbe vágva, 2 bocs felhúzza magát. Medvéknek otthon az erdő, málnát ad friss szemeket. Fák közt, ha gyors hiú surran, 2 mackó rajta nevet. Mészak van, néha az erdőn, mészakhoz méhecske jár. Kényes a nagy bocsok orra, még hullám rája talál. Nincs gyógyszer erre az erdőn, nem hűsítlan meg az ár. Széles víz, ha megborogatja, újra szép a világ. Na most aztán tűnés, mert mindjárt bezárnak a csimpánza odába. Akkor én leszek az első kulcsos majom. Majd holnap is eljövök. Jól van, üssekő. Holnap 3-kor a majmoknál. Rendben van? Oké?
Hát ez nem volt hátrány, mert délután fix, hogy több ideje van Pista bácsinak, aztán majd mesél. 3-kor már ott voltam a nagy kifutónál, és direkt a madárház felé indultunk. Ha azt mondod madárvilág, akkor rengeteg mindent elmondtál. A legfantasztikusabb figurákat illetheted ezzel a szóval. Madár, szó sincs róla. Mert akadt köztük a nagy tekintélyű kazuár generálistól kezdve az aranyos kis bohócokig, mindenféle és mindenfajta. És ha azt mondod, hogy az emberek között is akadnak fura madarak, abban is igazad van. Szövő. Mi az, nem tudsz olvasni? Csak nagybetűket. Szövőmadár, így hívják. Ez becsapás, ez nem is sző semmit. Láttál te ott bent egy fia banánt? Nem. Mi köze a szövőmadárnak a banánhoz? Hát éppen erről van szó. Amikor Tanzániában jártam, roppant fura dolgot tapasztaltam. A banánfa levelein apró szövőpintje kimbálództak. Ízekre szedték, vékony kis szalagokra hasogatták a leveleket, hogy házat építsenek, fészket rakjanak belőle. A papagájokat meg lehet tanítani beszélni. Én ismerek olyat, amelyik nagyon kedvesen cseveg, még te is megértenéd. Szervusz! Szervusz! Beszedni nem tudsz? Szemtelen vagy, Flórián, folyton szégyent hozol az emberre. Szervusz, Flórián, de szép madár vagy. Flórián vagyok. Flórián vagyok. Pista bácsi, te raktad ide ezt a sok képet? Igen, nézegetem őket unalmas éjszakáimon. Az állatkert, ha elpihen, én őrzöm álmait. A sok majom, én jól tudom, titokban álmodik. Az ébren alvó pávián ijedten felkiált. A vonat fütyre felriad, a lusta leopárd. Mogorva medve nem marad, a mézről hall mesét. Az állatkert is álmodik, ha eljön a sötét. Te hogy kerültél Afrikába? Mint állatgondozó, a filmeseknek segítettem. És a filmeseket is gondoztad? Te! Hazudós! Hazudós! Ciki! Hazudós!
Ne szemtelenkedjetek. Akkoriban Tanzániában dolgoztam. Milával, a 3 éves csimpánzon, a vadaskert szállójában ismerkedtem meg. Ezen a tájon tulajdonképpen nincsenek igazi állatkertek. Ebben a szállodában viszont a vendégek szórakoztatására valóságos háztáji rezervátumot rendeztek be. Itt nőtt fel Mila, és eleve játéka egy pici pávián. Mila önérzetes majom, de azért megvesztegethető. Különösen kólával. Óriási hancúrozások folynak itt méghozzá fajra, nemre és bunda színére való tekintet nélkül. Egyszer egy ilyen hancúrozás közben hip-hop, Mila eltűnt. Csavargó kólát kunyerált. Csak a csavargás vonzotta meg a kedvenc itala, vagy a teljes szabadság hiányzott már? Ezt a kérdést tette fel magának Mila gazdája, mikor merész kísérletként messzire vitte őt megszokott otthonától. Hát akkor indulj, Mila, nézz körül, aztán határozz. Felcsöperedtél már, magad is dönthetsz a sorsodról. Emberek közt nőtt fel Mila, a kis csimpánzlányka. Csepp pávián kölykött dajkál, van élő babája. Megkap mindent itt a háznál, mire majom vágyhat. Érett banán dús karéja díszíti a fákat. Ha terített asztalnál ül reggel a gazdája, nézi Mila a kóláját, és elkunyerálja. Ideje már, szól a gazda, az erdőbe vinni. Onnan hoztuk, ott találtuk, nem élhet úgy, mint mi. Őserdő a csimpánz otthon. Hogyha fáján mászhat, meglátjuk majd, azt választja, vagy a régi házat. Ágról ágra lendül Mila, itt van a hazája. Fenn a fákon messze ellát, lenn a gazda várja. Árva kicsi csimpánz gyerek, őserdőn mivé lesz? Ugrik már, és szalad gyorsan a gazda kezéhez. Megfogja, és hazaindul. Vissza minek nézzen? Kiskert mélyén, emberházban, otthon van egészen. Ember, gyerek, majomkölyök. Mindig egy szabály van. Tartozni kell valakihez, itt a nagyvilágban. Holnap reggel 8-kor ráérsz, érdemes körülnézni az elefántoknál. Én majd szólok a portán, hogy engedjenek be, meg beszélek a kollégákkal az elefántháznál, jó? Gumicsővel spriccelték le az elefántokat, és egyedül én nézhettem végig, hogyan tussolnak. Az elefántok óvóbácsia még szólt is nekik, hogy ott vagyok. Kali, Arun, figyeljetek, vendégünk van. Szervusztok, Gábor a nevem. Úgy, lábad ad ide szépen. Okos az elefánt.
Jól van. Szép tiszta leszel. Arun, hátsó láb. Jól van, Arun, jól van. Emeld fel az ormányod. Fordulj ide, Arun. Fogat fogunk mosni. Emeld feljebb. Jól van, Arun. Látod? Ezekkel az óriásokkal öröm foglalkozni. Indiában születtek. Még elefánt elemibe is ott jártak. Ennek a cifra palotának a többi lakója Afrikában honos. Visziló körökben világhírű a pesti állatkert medencéje. A Széchenyi fürdő termálvizében legalább olyan jól érzik magukat, mint az óhazában. Ott fürdőznek a nílusi vízilovak. Bár ez a megjelölés nem egészen pontos. Ez a víz ugyanis nem a Nílus, hanem langyos pocsolya. És ez a ló nem ló, mert a disznóféleségekhez tartozik. A többi stimmel. Az óriások között a legértelmesebb az elefánt. Nagy családokban él, a legidősebb nagymama vezetésével. Ezek a nagyfülű elefántok termetre alig, természetükben annál jobban különböznek az indiaitól. Afrikai elefántot megszelidíteni, szolgálatba állítani, egyedül az öreg Hannibálnak sikerült. Hannibál? Hát az ki volt? Afrikai hadvezér. 2000 éve elefántokkal kelt át az Alpokon. Jött hozzánk messze földről 2 kedves elefánt. Az agyarát is mossák, és senkit sosem bánt. Indiában nevelték, ott ez nem nagy dolog, de ilyet Afrikában csak Hannibál tudott. Rómának Afrikából üzentő háborút, s az Alpokon átmászott, hol nincsen semmi út. 14 elefántot magával elhozott, sok ezer éve ilyet csak Hannibál tudott. A folyóparton fürdik az elefánt család, nincs közöttük más vezér itt, csupán a nagymamák. Szelíddé tenni egyet, ez ám a nagy titok, de ilyet Afrikában csak Hannibál tudott.